Köszöntök mindenkit, Hitlerink a következő Forza Horizon 5 videóval. Hát egy ideje nem volt, mert játék úgy döntött, hogy letörli magát többször is. Aztán hát nem volt ki kedvem leszedni, viszont tegnap óta most jó, hál' Isten, tehát tegnap leszedtem és azóta most működik. Szerencsére. Meg hát vasárnapra is terveztem videót, de hát sajnos közbe ütött egy kis betegség, ami akkor még csak én köhögés volt és semmi előjele nem volt. Aztán hát sajnos egy kis Covid elért, de nincsen nagy baj, hál' Isten. Aztán nem tudom, hogy így mennyit bírok, de úgy voltam, hogy most azért egy ilyen hosszabb kaszinós videót nem kéne tolni. Ugye MTM viszont. Egy ilyen kis rövidebbet, úgy érzem, még ki tudok bírni, ugye? No. Van itt egy ház, ami most azt hiszem ez. Igen. 1,5 millió kredit. Gyorsan elutazunk oda. 5 darab szuper pörgetést ad. Tehát itt is pörgetni fogunk ebben a videóban. Következően pedig, ha jól tudom, akkor az utolsó 3 darab barnfindunk lesz, és azokat fogjuk megnézni, hogy mit rejtenek. Legalábbis azt hiszem, hogy az utolsó 3, de már mindegyik rajta térképen, úgyhogy beautiful old Spanish mission style place. Like something out of an old western movie. Felicidades! A great purchase. Here's the keys. You can move in whenever you're ready. Meg is vettük. Maradt még 1,7 millió. Nem állítjuk be saját otthonként. Mert az jó kis tengerparti ház az, ami az otthonunk is, hát egyedül az is marad. Nyilván ez is az, csak ezem a alap beállítás. No! Nem ez fog nekünk kelleni, hanem itt van 8 darab szuperpörgetés. Viszont van összesen 33 darab sima. Kezdjük azokkal. Mert egyet-kettőt még skippelni is fogok. Ó, mennyi Horizon Edition kocsi van ott. És egyiket se adja, viszont egy GTC 4 Lussot azt beadja, az nem rossz. Hát, kettő Forza Edition-ös kocsi közé. Csak belépett. Fergát adtam volna, nem baj, ilyen nem sincs még. Régi Impala. Pontosabban ez már az újabb fajta. Skip. Ez egy jó kocsi. Na itt is van Forza Edition, de egyik se jön. Viszont ez is egy jó gép. Na. Ja. Na. Ó. Oh. Ilyen se volt még, ez is jó fajta. Nem baj. A kredit se rossz. De az a merci az jó lett volna. Nem baj, majd a következőkbe. Jó lenne kipörgetni ezt a gépet. Egy Forza Edition-ös Mercedes kamion. Jó kis racse. 20 pörgetésünk maradt. Toljuk neki. Ez is egy jó autó, ezt lodaként használtam a Horizon 3-ban, illetve a 4-ben is.
kicsit hasonlít rá, meg mindig raktam bele turbo rally motort, és hát hasonló hangja volt, mint egy Ladának. 100 000 Ott ez a... mi az valami Selin? Vagy Selin, vagy... Merci, léci, léci. Ott van! Ez az. Megvan. Megvan ez a kocsi is. Jó. Végre. Van egy kis szerencse, jól van. Itt is egy forzadisönös gépjármű. Helyette egy Dudát kaptunk, ami nem baj. Pörgetjük ezt a Mercit, ez nagyszerű. Már csak az a Lambo Sesto Elemento kéne, viszont van egy sima RX-7-em, és ez meg a Spirit R, ami azt hiszem, hogy ez jobb. Meg a másik az 90 valahányas évjáratú, 97 vagy 99 vagy valami, és ez szerintem jobb. Az a Merci az jó lenne. Hát ott volt GT63S. Sajnos nem adta, azt a bubut, léci. Nem. Ott is van Forza Editionös gép. Be is adja. Esemény TP bónusz. Meg fölötte volt egy 370Z. Hát ez most egy 350. Forza Editionös, ez már a második Forza Editionös kocsi, amit most pörgetünk ebben a videóban. Ezt az MX-5-öt is adom, viszont azt a Porsche-t még jobban adtam volna, ami alatta volt. Hát ez egy Lambo 86-os, hát ilyen terepjáró szerűség. No. Ó, bocsánat, három darab Forza Edition gépjármű érkezett. Abból az egyik az a tökéletes Merci CLK GTR, aminek nagyon örülök, és közben tudunk váltani dolgokat. Itt is van, igen. 1000 TP, nagyszerű. Jó, akkor még egy pörgetés. Azt az E46-ot, azt jó lenne. De már nem fogjuk, viszont egy Skyline 2000 GTR, az jön. 71-es évjárat. Azt hiszem nem az az első Skyline, hanem még előtte is volt. És akkor jöjjenek a Super V-spinek. 175.250. És a jó elvéről ismerős AMC Gremlin. De nézzük a következőt. Jó. Legalább inkább a pénz jött. Ott egy Enzo Ferrari a középsőben, hogyha jól láttam. Na, egy M6, és ott van az M3L46 is. Nagyszerű. Akkor még ezt sokat nem nagyon szoktam eddig használni. Kipörgetem, és így ott maradnak. 500 000, meg egy 13-as Clio. De ott volt egy F40-es Ferka is, meg hát ez a Napier, ami hát elég drága autó. Végre egy Subaru.
Meg a Wrangler se rossz. És ez a Subaru, ez jó is. Ezt imádom. Megint ott egy ferka, de az most F40 vagy Enzo. Középsőben F40 volt, viszont a Pista ott van, annak örülök, az jó gép. Na még kettő pörgetés. Ott egy P1, azt nagyon adnám. De nem adja. Majdnem ott volt még egyszer az a Merci. És egy 2004-es Porsche 911 GT3. És az utolsó. Ott volt a Lambo. De nem adta be, átment. És egy régi Transit. Jó. Hát most ezek jöttek. A Ferka Pistának nagyon örülök, a Subarunak is nagyon örülök. Meg hát az E46-nak is nagyon örülök. Több is se rossz, de... Ja. Valamcit beváltjuk, 1000 TP. Van még kettő ajándék, amit beválthatunk. Egy gesztus. Meg még egy van. Csak hogy ne kelljen keresgélnem. Még 1000 TP. És akkor arra már nem kapunk több pörgetést. No. Hát most már kemény 134 darab autó van a garázsban. Ugye most jött az RS3, jött egy ilyenünk, jött az E6, jött az E46, jött ez az Impala, jött a Pista, jött a GTC4. Itt talán nem jött új, csak a Transit, igen. Lehet, hogy ez is új, nem tudom. Jött a Wrangler. Ez jó fajta. Jött ez a Lambo. Egy Urust azért majd adnék. Tehát remélem, azt majd pörgetek valamikor. Itt a jó kis RX-ét, igen, 97-es volt a régi. És akkor ez meg... Hát ez elvileg jobb. Hát nem sokkal erősebb gyárilag, de... Ugyanúgy az 1-3-as rotor van benne. És itt van, itt van. Itt van. Hú, de jó. Meg ez a Merci is jó amúgy. Hát igen, ezzel most lehet gyűjtögetni a dolgokat. Meg amúgy azt, amit ajánlottatok, hogy a Willys Jeep-et, hogy mindig venni kell egyet, aztán trükkpontokat kell rá költeni, és akkor lehet pörgetni szuper Willys-pineket. Azt kipróbáltam, csináltam is, azért is volt annyi pénzem, aztán most, ja. Így azért nem rossz, mert meg lehet magunkat szedni azzal. Csak hát ez miatt is kellett ez a Merci. Hogy még több pontot lehessen gyűjteni. No. Viszont szerintem ez a videó ennyi lett volna, gyerekek. Köszönöm szépen a figyelmet. Legközelebb találkozunk. Remélem addigra már több erőt tudok magamba gyűjteni, aztán nem leszek már beteg. Úgyhogy remélem tetszett a videó. Legközelebb találkozunk. Addig is lehetek jók. Pacs nektek. Na, sziasztok.